Sziasztok! Itt a nagy karácsonyi készülődésben nem feledkeztem meg rólatok, mert szeretném megköszönni a figyelmeteket, mindenféle interakciót, kérdést, hozzászólást, mindent, és sok újdonsággal is készülök. Idén most már a befelefordulásé, a terveké, a tervezésé, ne felejts el tervezni, a 2026-ra se csodálatos terveket kell szülni ahhoz, hogy varázslatosan meg is valósuljanak, úgyhogy csodaszép ünnepeket, és hogyha a környezetünkben van valami vagy valaki, akinek tudunk egy picit adni, segíteni, akkor tegyük meg egy mosollyal, egy sütivel, egy étellel, ha látunk egy kutyát, macskát kinn a hidegbe, jövő héten fagyok jönnek, mindenképpen figyeljünk oda mindenkire, akire lehet, és egy picit, csak egy icipicit, ha teszünk, akkor már egy kicsit jobbá tettük a világot, ami nekem szívügyem. Nagyon köszönöm, puszillak, és csodálatos napokat, karácsonyt, ünnepeket és mindent. Puszi!